Kevés film indul annyira hátrányos helyzetből, mint az Uncharted adaptációja. Valószínűleg több csoda is kellett a megvalósulásához. Gondoljunk csak bele, a Sony Pictures 2008 óta játszik a rajongók idegeivel. Abban az évben erősítette meg a Pókember filmeket is jegyző Avi Arad producer, hogy aktívan foglalkoznak Nathan Drake kalandjainak feldolgozásával. Először a Jason Momoa féle, nem túl acélos, Conan a barbár íróit kérték fel hozzá, de nem kellett sokat várni rá, hogy forduljon a kocka, és 2010-ben már a többszörös Oscar-díj jelölt David O. Russell került a produkció élére íróként és rendezőként. Bár az internet első számú választottja, Nathan Fillion a közösségi médiában lelkesen kampányolt a főszerepért, az MTV-nek nyilatkozó Mark Wahlberg később megerősítette, hogy ő lesz Drake, és 2011 közepén forgathatnak, ráadásul szerepelhet a moziban Robert De Niro és Joe Pesci is. Fillion egyébként egy remek kis filmmel vigasztalódhatott. 2011 májusában aztán Russell is dobbantott, az azóta eltelt 11 év során pedig a filmesek egymást akadták a kilincset. Megfordult a projekt körül többek közt Neil Burger, Seth Gordon, Joe Carnahan, Sean Levi, Dan Trachtenberg és Travis Knight is, mire eljutottunk odáig, hogy 2020 januárjára már Ruben Fleischer került a többször is zátonyra futott kincskereső hajó kormányához. Időközben a koncepció átalakult, inkább már egy fiatal Nathan Drake-ben gondolkodtak, így szerződtették a feltörekvő Tom Hollandet. Végül Pesci és De Niro teljesen kimaradtak a buliból, Wahlberg pedig immáron nem a főhős, hanem az idő múlásának szemléltetéseként annak társa és mentora lett. A forgatása rengeteg ígérgetés után 2020 tavaszán valóban elkezdődött, hogy aztán a járványhelyzet miatt rögtön le is álljon. A sors iróniája, hogy több mint 10 évnyi libikókázás után pont ilyen mostaha körülmények között sikerült befejezni a filmet, és a 2021-es utóforgatásokkal lezárultak az Uncharted mozin megpróbáltatásai. Azért fárasztottunk titeket az előzményekkel, hogy érzékeltessük, mennyi ponton elvérezhetett volna az alkotás. Éppen ezért olyan meglepő, hogy végül sikerrel vette az akadályokat, és meg tudott állni a saját lábán. Minden egy átlagos estével indul. Nate, vagyis Tom Holland igyekszik megkeresni a napi betevőt csaposként, és miközben csibészes sármjával, valamint tudálékosságával elszédíti a szemrevaló vendéget, fizetés kiegészítésként elemeli annak értéktárgyait is. A trükkel hamar lebukik egy titokzatos idegen előtt, aki Victor Sullivanként mutatkozik be, őt alakítja ugyebár Mark Wahlberg. Sully egy jóval nagyobb zsákmánnyal kecsegtető munkát ajánl a fiúnak, akit nem a busás haszon ígérete győz meg, hanem az, hogy megtudhatja, mi történt a bátyjával, Sammel, aki gyerekkorukban elhagyta őt. Ha sikerül megtalálni a Magellán aranyát, akkor a szintén ezután kutató testvérére is rábukkanhat, ám dolgát megnehezíti, hogy nem csupán ő pályázik a felbecsülhetetlen értékű kincsre, hanem egy tehetős férfi, Antonio Banderas is, aki ezzel akar dicsőséget szerezni a Moncada családnak. Viszonylag hamar egyértelművé válik, hogy az Uncharted film nem illeszkedik be a videójátékok által felépített kánonba, inkább egyfajta olvasztó tégelyként funkcionál, amely úgy próbálja megteremteni a saját történetét egy bizonyos réteg által már jól ismert szériából merítve, hogy innen-onnan ihletet gyűjt, elemeket kölcsönöz belőle. A készítők ennek köszönhetően szabad kezet kaptak, az alapokon kívül nem kellett görcsösen ragaszkodniuk semmihez, mégsem mentek szembe a karakterek lényegével, vagy szakítottak a franchise sajátosságaival. Egyszerre tüzeltek két táborra is. Azok, akik hírből sem ismerték korábban az Uncharted nevet, egy könnyed kalandfilmen keresztül találkozhatnak Lara Croft férfi változatával. Akik viszont becsukott szemmel is végig tudnak már menni a Naughty Dog játékainak egyes pályáin, azok egy új megközelítésnek örülhetnek számos utalással. Ezzel az elképzeléssel pedig nem lőttek mellé. Egyrészt a nézők piszkosul ki vannak már éhezve a túlságosan ritkán érkező kalandfilmekre, nem véletlenül a Jumanji filmek vagy a Dzsungel túra hatalmas anyagi sikere, és ezáltal pozitívabban élik meg a középszerűbb darabokat is. Másrészt a rajongói szíveket sokkal jobban meg fogja dobogtatni egy utalás, egy ikonikus kellék vagy a sorozat eszenciájának átemelése, mintsem azzal legyenek elfoglalva, hogy Sully arcáról hová tűnt a bajusz. Az Uncharted film egy világkörüli utazásba oltott akciókaland, ami valójában sokkal dinamikusabb, mint azt az egyébként több helyen is becsapós előzetesek sejtetni engedik, és sikeresen kerüli el a kalandfilmek azon gyermekbetegségét is, hogy a fináléra nem marad szufla. Gyönyörű helyszíneket, kincskeresős hangulatot, a karakterek között jól működő kémiát, pulzusszámot emelő dallamokat, Ramin Djawadi kitett magáért, és többnyire jófajta humort kapunk,
noha két betaláló poénra jut egy besült is. Persze érhetnek más kellemetlenségek is, ha például egy kalandfilmen számon kérjük a realisztikusságot, zavar a főgonosz elsikkadása, vagy irritál a mindenki mindenkinek farkas a szisztéma, de az Uncharted egyszerűen olyan elánnal visz magával, és még a lassabb szegmensekben is annyira szerethető módon építi a karaktereket, hogy nincs idő ilyeneken agyalni. Az események mozgatórugója pedig nem csak a forgatókönyv szerint Tom Holland, hanem a valóságban is, aki a felső testéhez hasonlóan a karizmáját is kipattintotta a film kedvéért. Míg a pókember Nincs haza útban elsősorban a drámai oldalát villantotta meg, addig itt új oldalát mutatja be azzal, hogy egy magának való, mégis csupa szívkalandort formál meg, aki akkor sem téveszti szem elől a valódi célt, ha a mesés gazdagság próbálja elvakítani. Természetesen a még pályája elején járó fiatal színész nem tudja visszaadni ugyanazt a kitalált figurát, akit a Naughty Dog művészei alkottak, és aki az évek által egyre nemesebbé válik az emlékeinkben, de ez nem is volt a célja, inkább a saját képére formálta Nathant, amivel nem járt rosszul a közönség. Hozzá hasonlóan Wahlberg is megtalálta a magas Sully interpretációját, és bár idő kell hozzá, mire ráhangolódunk a párosukra, utána a közös jeleneteik lesznek a film legszórakoztatóbb pillanatai. Az Uncharted film egyszerre szólítja meg az adaptáció iránt érdeklődőket, és azokat is, akik csak egy újabb kalandfilm érkezésére vártak. Elszórakoztatja Tom Holland rajongóit, és bizonyítja a vele nem szimpatizálóknak, hogy a színész nem csak Peter Parkerként állja meg a helyét. Lerakja az alapjait egy mozis franchise-nak, két stáblistás jelenet is van, mégis érthető és élvezhető önmagában is. Közel sem hibátlan, és nem újít a kalandfilmek zsánerén, de hiánypótló maga nemében, és annyira visz magával, hogy könnyedén megfeledkezünk az esetleges hiányosságairól. Még szerencse, hogy a Sony Pictures nem tett le róla. Ha már ti is láttátok az Uncharted mozit, mindenképp írjátok le a véleményeteket róla lent a kommentek között. Ha tetszett nektek ez a videó, akkor mindenképp dobjatok rá egy lájkot, amennyiben korábban még nem tettétek volna meg, bátran iratkozzatok fel a csatornánkra és bökjétek be a csengőt is, hogy értesítést kapjatok legújabb anyagainkról. Ha esetleg támogatni is szeretnétek a munkánkat, akkor a csatornatagság vagy a szuperköszönet funkciók segítségével erre is lehetőségetek van. Hamarosan újra találkozunk, sziasztok!